Üdvözlök mindenkit, Demeterné Annus Krisztina vagyok, a Levendula birtok egyik tulajdonosa és megálmodója. Itt vagyunk a Szarvasi Levendula birtokon. A mai napot sokan várták, de nézzük is meg, hogy miért. Idén június 8-án nyitotta meg kapuit a Levendula birtokunk. Egy akciót hirdettünk, idén először vezettük be a kaparós sorsjegyet. Aki legalább 4000 forint összegben vásárolt nálunk aratózsákot, vagy különböző levendulás terméket, kaparós sorsjegyet húzhatott, és a szerencséjének köszönhetően vagy azonnali nyereményt vihetett el, egy tetszőlegesen választott 1000 forint értékű illatzsák formájában, vagy esélyt kaphatott a fődíjra, amelynek a sorsolása rövidesen megtörténik. Elárulom, hogy a sorsjegyek megoszlása 1:4 volt, vagyis minden negyedik sorsjegy rejtett egy azonnali nyereményt. A sorsoló gömbben, amit már ide készítettünk, 93 darab sorsjegy várakozik a húzásra, és szeretném bemutatni, illetve megmutatni, hogy ez az ajándékcsomag mit is fog tartalmazni. Az első nyereményünk, egyik kedvencem, egy 1 liter űrtartalmú csatos üveg, melybe töltve például a bekevert levendula szőrp a hűtőben tárolva, isteni szomjoltó, és egy ilyen szép üvegből kiöntve még gusztább. Ő lesz a csomagban az egyik. A másik közkedvelt termékünk a levendula illóolaj. 2023-ban készült el életünk első teljes mértékben saját levendulaolaja. Fontos megjegyezni, hogy a valódi levendula, a lavandula angustifolia teljesen biztonságos a kisbabák számára is, a magas észtertartalma miatt megnyugtató hatással bír, míg az angol vagy a hibrid levendulákhoz tartozó levendula fajták magas kámfortartalma miatt ellenjavalt a kicsi gyerekek számára. Ugyanez a helyzet a konyhai felhasználásra is, fagylaltok, szörpök, sütemények ízesítésére a francia, valódi levendulából kinyert olajat használjuk fel. Nálunk kizárólag francia levendulából készül az olaj, és tudni kell róla, hogy több mint 70 különböző problémára bizonyult hatásosnak az évezredek tapasztalatai alapján. A másik közkedvelt termékünk a levendulás sópárna, ami többféle borításban kapható egyébként nálunk. A Paraidi só 84 féle ásványi anyagot és nyomelemet tartalmaz egyébként, a levendula töltetnek köszönhetően pedig segíti az elalvást és nyugodt alvást biztosít, felmelegítve és lehűtve is hatásos, felmelegítve enyhülést hoz légúti panaszok, például megfázás, aszma, allergia, mandulagyulladás, arcüreggyulladás, középföldgyulladás, száraz és hurutos köhögés esetén. A sópárna lehűtve, viszont fájdalomcsillapító hatású, ezt is szeretettel ajánlom, és a csomag része lesz. A másik, illetve a negyedik lesz a levendulás szempárna, ami relaxáláshoz, meditációhoz, nyugtató alváshoz tökéletes társ. A szempárna segít a szem ellazulásában, nyugtatólag hat az idegrendszerre is. Őt is nagyon szerették a vásárlóink. Fog tartalmazni a csomag egy hűtőmágnest, illetve egy szárított levendulával töltött autóillatosítót. Fontos, hogyha csökken az illata, akkor finoman dörzsöljük meg, esetleg tegyük vissza egy celofán zacskóba, és újra illatozni fog, tehát semmiképpen sem szabad kidobni. Évekig felhasználható, és nagyon finom illata lesz az autónknak. Illetve, ami tartalmazni fog még a csomag, egy illatpárna, közel 20 féle illatpárnából lehetett vásárolni az elmúlt hónapokban, ezek 650 és 1200 forint között voltak, ezek közül választottam egyet, amely így bekerült a csomagba.
És akkor most így nyilván mindenki, aki itt volt és húzott, ilyenek voltak a mi kis sorsjegyeink, amit lekaparva mindenki a éppen aktuális szerencséjének mérten, ugye, ahogy mondtam, vagy azonnali nyereményt, vagy esély a fődíjra feliratot kapart le. Akik esély a fődíjra, ők mind itt vannak, mind a 93-an. Most pedig felkérem Széchenyi Lestján Magdikát, hogy legyen segítségemre a szerencsés kihúzásában, illetve a sorsjegyek közül egyet válasszon ki. Lássuk. És van. A szerencsés nyertes Gulyás Gabriella, és egy 30-as telefonszámot fogok majd hívni, hiszen mindenki, aki bedobta a kaparó sorsjegyét, mindenkinek elmondtam, hogy telefonon, e-mailen, minden módszerrel fogom őt értesíteni, és amennyiben hozzájárul, akkor nyilván közzé is fogjuk tenni, hogy ki a szerencsés nyertes. Ebből nem tudom még, ebből a feliratból, hogy ő szarvasi, szarvas környéki, vidéki, vagy honnan érkezett hozzánk, de ez rövidesen ki fog derülni, és mindenkinek nagyon szépen megköszönöm, aki az idei évben kilátogatott hozzánk, reméljük jövőre is ugyanezt megteszi, és találkozunk a következő szezonban. Köszönjük!